elbirtokoltuk előlük a labdát, mégis kikaptunk Andorrától világbajnoki selejtezőn egy olyan alkalmi magyar kerettel, amely nemzetközi meccsszámban messze alulmúlta egyébként a mini ország amatőrjeinek rutinját. Az égés után Ben Stork sorsáról tárgyal az MLS, mi pedig a korábbi válogatott kapust, Kosta János kapus edzőt kérdezzük. Szia, jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok a nézőknek is! János, ha Halmosi Péter, aki azt mondta az Origónak, hogy a haladásnak is meg kellett volna vernie Andorrát, hogyha igaza van, és megyünk tovább, vagy megyünk lejjebb, akkor még kinek kellett volna megvernie Andorrát? Nyilván a magyar válogatotton kívül, például a Vácnak. Mármint a régi Vácnak, vagy nem, a mostaninak? Nem, mármint a mostaninak. Tehát mostani, hol lőjük az Andorraiakat? Szoros eredményt elért volna a mostani Vác is, mert a Nagy Tibi keze alatt nagyon jól dolgoznak. És hát azért egy NB2-ben is ott voltak az első hatban, tehát én büszke vagyok rájuk. Nem, hogy meg kellett volna verni, biztos, hogy megverték volna. Tehát egy magyar NB2-es erős középcsapatnak meg kell verni az andorrai válogatottat. Igen, hát mondod. És ezt nem lebecsülésképpen mondott, hanem látva, hogy ki miből él meg. Igen. Hát a meccsre visszatérve csak annyit szeretnék mondani, hogy alapjába véve a magyar válogatott az a krém kéne, hogy legyen a magyar labdarúgásból. Hát megmondom neked őszintén, hogyha a tortára, meg a piskótára, meg a krémre térünk rá, inkább a piskótát enném meg, mint most ezt a magyar válogatottat. Tehát ez nem a krém volt, hanem a piskóta volt, azt mondod. Ez nyilvánvalóan edzői felelősség, hogy kik vannak benne ebbe a válogatottba. Amikor ez a meccs elkezdődött, el tudtad képzelni, hogy mi kikapjunk? Hát az első perceket nézve nem tudtam elképzelni, mert hát én láttam azért, megmondom őszintén, hogy azért a tavalyi, illetve a tavalyi Andor elleni 4-0-ás meccsen is lehetett látni, hogy ez a csapat ez csúszik, mászik, küzd, ezt tudja. Hát erre fel kellett volna készülni ennek a csapatnak, és minimum az, hogy ugyanúgy csúsznak, másznak a játékosok. Na hát ezt a csúszás-mászást, ezt inkább csetlésbotlásnak nevezném, amit a játékosok műveltek, és felháborítónak tartom, hogy ugyebár egy gyönyörű piros mezen van egy gyönyörű címer, és azt se becsülik. Szóval én nem bántom őket, de vérlázítónak tartom, hogy a magyar címeres mezér ennyit tettek csak meg. Na most azt nyilatkoztat, hogy nem érted, miért nem volt ott a keretben Nikolić és Futás Márkó. A támadójátékunkban volt a hiba? Volt támadójátékunk, én inkább ezt kérdezném vissza. Mármint, hogy a támadójátékunk hiányában, igaz? Igen. És hát ugyebár hát a Nikolić azóta rúgott megint egy gólt a Chicagóba, és most már 12 gólos. Egy Futás Márkó, ne haragudjunk, egy horvát bajnokságban valaki gólkirály tud lenni, az egy nagyon nagy dolog. Mert tudjuk jól, hogy milyen nemzet a horvát, és hogy oda teszik magukat. Ott gólkirálynak lenni azért nem egyszerű, sőt Magyarországon se egyszerű. Tisztelem, becsülöm az Eppelt is, mert tényleg ő is gólkirály lett, de sajnos ezen a mérkőzésen nem voltak társaik. Társak nélkül nagyon nehéz ezt a futballt csinálni. És nagyon el vagyok keseredve, hogyha a Nagy Ádám, aki ugye beárhatja azért a Széria A-ba, már majdnem, hogy standard játékosnak nevezhető, hogyha csak ennyit tud nyújtani. Hát nem voltak vezéregyeniségek ebbe a csapatba. Akinek mondok, kellett volna, az se volt. Mondok még egyet, van ennek a csapatnak egy csapat kapitánya, Dzsudzsák Balázs. Tőle azt láttuk, hogy hát ugye főként a második félben igyekezne, ami abból állt alapvetően, hogy felívelgette félpályától a labdákat. Hát igazság szerint, amikor már 0-1 lett az eredmény, olyan futballt kezdtünk el játszani, amit nem tudunk. Tehát hiába van két magas ember, ugye, mert behozták a Balogot is a félidőbe. Hiába volt két magas ember, felíveltük a labdákat, de az összes labdát, szinte az összes labdát az ellenfél játékosai fejelték ki. Mintha erre készültek volna, hogy hátrahelyezzék. Sokkal lelkesebbek voltak, sokkal motiváltabbak voltak, és hát tényleg úgy tűnik az egész, hogy senki nem tudta elképzelni, hogy miért kikaphatunk. Nevetségesen hangzik, de a gyárban megkérdezték tőlem, hogy mi lesz ma az eredmény. Én azt mondtam, ha kapunk egy gólt, nagyon meleg a pite. Mert ahogy néztem a neveket, ezek a játékosok biztos, hogy veszett állásból nem tudnak fordítani. Tehát már eleve érezted azt, ezt a keretet nézve, hogy hiányoltad a nyerő típusokat a csapatból? Én nagyon hiányoltam, és azokat az embereket, akik húzó emberek. Uh-huh. Ilyen sehol sincs a világon, hogy előtérbe helyezik a nemzeti érdekeket a klub érdekek elé. Vagyis a klub érdekeket a nemzeti érdek elé. Uh-huh. Bocsánat. Na már most.
elnézést kérek, most kezdték el a felkészülést a játékosok. Egy Cristiano Ronaldo játszik Portugáliába, egy német válogatottban mindenki játszik, egy francia válogatottban mindenki játszik, aki számít. Magyarországon előbbre helyezzük a klub érdeket. Miért? Én ezt nem értem. Értelek. Na most mekkora része volt az andorraiak sikerében, hogy hazabeszéljünk a kapusuknak? Milyen szintű kapus ő? Hát azt láttuk, hogy én volt egyáltalán szüksége bravúrokra? Ahogy elnéztem, olyan full bravúr, hogy a felső sarokból kiszedem, vagy az alsó sarokból kiszedem. Hát volt a Dzsudzsáknak egy lövése, amit ugyebár a második fél időben, ami nagyon szép lövés volt, azt hárította, de az se volt extra. Tehát olyan nagyon nagy extra védés nem is kellett bemutatni a kapusoknak. Ez azt jelenti, hogy igazán nagy gólhelyzetet nem is alakítottunk ki. Után volt a Balázsnak egy labdátvétel, hosszan vett át, a kapus kiért, ugyebár ott már nem lehetett berúgni. Tehát olyan extra nagy védést nem is nagyon láttam tőle. Na most azt mondanák, hogy ugye az MLS szemlesége hamarosan megvitatja a teendőket. Szerinted a szövetségi kapitánynak ezután a óriási kudarc után távoznia kell? Én inkább azt mondanám, hogy nem is a szövetségi kapitány, hát ő hívta össze ezt a csapatot, abban ő a felelős. A játékosok felelősségét is ki kéne már emelni. Való ki kell emelni már a játékosok felelősségét, hogy akiket ide behívtak, ha csak ennyit tudnak, az nagyon gyenge, az nagyon karcsú, akkor az azt jelenti, hogy még a középmezőnyt se ütik meg. Ha meg ennél többet tudnak, akkor szégyeljék magukat, hogy ilyen teljesítményt tudtak nyújtani a pályán. Egyszerűen nem lehetett látni a csapaton, hogy minden áron nyerni akarna. És hát, ahogy mondtam az előbb is, vezéregyeniségek nélkül ez nem megy. Na most, miután valóban ez a válogatott így ebben a felállásban abszolút reménytelennek tűnt, és ez az egész kísérlet az oroszok és Andorra ellen is arról szólt, hogy fiatalok lehetőséget kapjanak. Vonhatunk le ebből valami fajta általánosabb tanulságot, mint kortünetet? Fiatal magyar labdarúgó, akaraterő. Most nem azt mondom, hogy mindenki, aki fiatal, mert ezek marhaságok lennének, de mégiscsak trendeket, pátyolgatott, nem pátyolgatott focisták. Mi a helyzet most ezzel? Én megmondom őszintén, hogy ezt mindig is azt mondtam a válogatottra és a profi futballra is, hogy ez nem kis gyerekek játéka, hanem felnőtt emberek sportja. Tehát lehet fiatalítani, de nem ész nélkül. Ne akarjunk mi a legjobbak lenni abban, hogy jó, milyen fiatal játékosokat mutatunk föl, meg ez, meg az. Ezt tudomásul kell venni. A felnőtt sport teljesen másról szól, mint a gyereksport. A 17, 16 éves, 18 éves, sőt, Magyarországon még a 20-22 éves fiatal srác is gyereknek tűnik. Olyan válogatottakat, ahol nem tűnik gyereknek a 18 éves. Mert másképp nevelkednek. Uh-huh. Azok az életre vannak nevelve itt Magyarországon, amíg, nekem az őszinte véleményem, amíg nem tudjuk behozni a szegényeket. Amíg nem tudjuk azt megcsinálni, mint Olaszországban megcsinálják, hogy körbe megy a kisbusz, fölveszi azokat a játékosokat, akiknek nincs pénzük, hogy tagdíjat fizessenek, nincs pénzük arra, hogy 70 ezeres cipőt vegyenek. Igen, akik nem az apukájuk kívánságából kerülnek be a csapatba. Ezek a játékosok hiányoznak a magyar futballból. Uh-huh. Ezek a szegény játékosok hiányoznak a magyar futballból, amiket sajnos nem veszünk tudomásul. Tehát arról beszélsz, hogy a szegény játékosok azért hiányoznak a futballból, mert ugye a társadalmi mobilizációban ennek fontos szerepe lenne, hogy ezek a játékosok, most megint csak Cristiano Ronaldo-t szóba hoztad, lehet másokat is, akik számára ez egy valódi kiugrási lehetőség, hogyha azt mondják, hogy kemény munkával és teljesítménnyel előbbre lehet jutni, vagyis akkor ott az akaraterővel nem lesz probléma. Ez az, amit hiányolsz, igaz? Tehát túlságosan elkényeztetett rétegnek látod Igen, ami hiányzik ezekből a játékosokból, a rafinéria, a csibészség, a jó szembe vett csibészség, ami hiányzik, amit a pályán be tudna mutatni. Tehát ezek a játékosok csinálják sablonosan a dolgaikat. De hogyha már olyan helyzetbe kerülnek, amikor kellene egy kis pluszt hozzátenni, na ez hiányzik belőlük, a plusz. Uh-huh. A szegény rétegben benne van, mert azok az életben mindig a csibészséget meg tudják csinálni. Na most te az utánpótlásban foglalkozol gyerekekkel, ott a mindennapokban ezt tapasztalod, hogy gyakorlatilag van egy ilyen társadalmi vetülete is a dolognak, tehát ott is az igazán szegény családok gyerekei hiányoznak?
Nincsenek ott? Nagyon-nagyon hiányoznak. A középosztályi a foci? Igen, a közép, vagy pedig a felsőbb osztályi a futball, mert hát ugyebár, hogyha úgy nézzük, én sajnálom azokat a gyerekeket, akik nem tudnak olyan szintre elkerülni, hogy első osztályú csapatokba futballozzanak, de ezt tudomásul kell venni, hogy a szülők nem tudják azt bevállalni, hogy 6-7-8 ezer forintos tagdíjat fizessenek, főleg, hogyha van három fél, és mind a három futballozni akar. Ezt, hogyha a társadalom nem vállalja föl, hogy ezeknek a gyereknek ingyen szerelés biztosít, ingyen lehetőséget biztosít. Tehát, elviszi őket oda, ahogy mondtam. Elviszi kis busszal összeszedi. Ezt egy időben próbáltuk Újpesten, de hát nekem erre nincs időm, mert ugyebár gyárba is dolgoz, hogy szedjem én össze, hát én nem tudom összeszedni őket. De és így elmaradoznak gyerekek? Elmaradoznak. Uh-huh. És olyan gyerekek maradoznak el, akik akár még Cristiano Ronaldók is lehetnének, mert én elmegyek falusi meccsekre, ilyen falusi ifi meccsekre, és nagyon tehetséges gyerekeket látok. Én nem tudom, hogy a szkótok, akik ugyebár ott kéne, hogy legyenek, hogy ilyen meccseken kéne, hogy ott legyenek, hogy a tehetséget kiszedjék, hol vannak ilyenkor? Mert különböző falvakba elmegyek ifi meccset megnézni, mert látom a tehetséget. És megmondom őszintén, hogy nálunk Újpesten ez korrektül működik, mert próbálnak olyat csinálni, hogy aki ugye több gyerekes családok, azért ott megpróbálják a tehermentesíteni a... Na jó, de ezt kellene, hogy általánossá tenni a magyar mindenhol. Focon. Mindenhol. Jó-e a fiatal szabály, ami ugye a kvótákat létrehozza a fiataloknak, vagyis úgy kerülhetnek be félvonalbeli csapatokba, és pénz jár értük? Ez is jó, de én meg úgy vagyok vele, hogy egy játékos azért kerüljön be egy csapatba, mert a tudás alapján. Na azért, mert fiatal. Húzza le a mezt az idősebb játékos, hogy már pedig én jobb vagyok, nézd meg, én a pályán kell bizonyítani. Nem azért, mert én fiatal vagyok, meg a klubok most arra appellálnak, hogy figyelj, melyik az a poszt, amelyiken legkevésbé zavarna a gyerek. Nem. Igen, neveljük ki, ilyen, igaz? Neveljük ki, uh-huh. Neveljük ki, és akarjuk. És tényleg az a legnagyobb probléma ebbe, hogy a pénzt nézzük. A gyereknevelésben nem a pénzt kell nézni, a gyereket. A gyerek a legfontosabb. Hogy ő belőle jó sportolót neveljünk. Kapusposzton ezzel nincsen gondunk, mert ez egy egyéni sportág a csapatsportban, már ezerszer elmondtam. Ott, ha nem teljesítesz, véged. És hál' Istennek én összeteszem a két kezem, mert állítólag jó sikerülnek a neveléseink, és elég jó kapusaink jönnek ki. Évről évre. Hát akkor most már csak a mezőnybe kéne javulni. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Én is köszönöm.